Bementem egy napon az irodában a műszaki igazgatóhoz, és emberek csomagoltak össze. És akkor kérdeztem, hogy mi van itt, olyan halálhörgés, siralom hangulat van, hogy hihetetlen, és mondja, hogy hát igen, 50%-os leépítés van, mert a részvényeik nem mennek jól, és akkor kérdeztem tőle, hogy de Csaba, te meg olyan nyugodtnak tűnsz, te nem izgulsz? Ő mondta, hogy aki mögött van teljesítmény, annak nincs min izgulnia. El kell döntened, hogy mit akarsz, bele kell állnod, és hogyha beleálltál, akkor pedig csinálnod kell rendesen, és akkor talán eljutsz oda. Ha valaki kilép tőlünk, legalább 2-3 pontot tudok mondani ebből a 10 parancsolatból, aminek ő már nem tudott megfelelni, amit ő már nem akart, ami irányába ő már nem tudott elköteleződni. Az elköteleződés kötelező. Bármit megkérdőjelezhetsz, a nem egyetértés lehetséges, de az elköteleződés elvárt. Egy vállalkozás nem demokrácia. Hanem micsoda? A céges kultúra megeszi a céges stratégiát reggelire. Ezt a mondást Peter Drucker amerikai menedzsment guruhoz kötik, és akármelyik cégben dolgoztam eddig, akármelyik céget láttam belülről, azt tapasztaltam, hogy ez bizony működik. A mai vendégemet 2 okból hívtam meg. Az egyik, hogy nem régen sikeresen értékesítette, vagyis, ahogy a startup világban mondjuk, exitált a cégéből, amelyet 15 éven keresztül épített alapítótársával, Megyeri Attilával. És a felvásárló a világ top 10-es szoftvervállalatának egyike volt, egy torontói tőzsdén jegyzett Constellation Group nevű cég. Ez már önmagában nagy siker, de a másik ok, ami miatt itt ül most ő velem szemben, az az, hogy egy olyan céges kultúrát építettek föl, amelyben, mint kés a vajban, úgy tudták végrehajtani a céges stratégiát. És ezt fogjuk ma kielemezni. Köszöntöm itt a stúdióban Kun Szabolcsot, az Arenim Group vezérigazgatóját és társalapítóját. Szabi, örülök, hogy itt vagy. Szevasz, Imi, köszönöm a meghívást. Nálatok a céges kultúra olyan szinten fontos, hogy ezt nem is céges kultúrának hívjátok, hanem 10 parancsolatnak, az Arenim 10 parancsolata. Miért gondoltátok azt, hogy létrehozzátok a saját krédótokat? Ez organikusan alakult így. Számos oka volt. Az egyik az, hogy amikor vagy egy közösségben, az a közösség a legtöbb esetben attól működik, hogy egy közös történet, közös értékrend köré szerveződik. És amikor egy cégépítés során emberek jönnek-mennek, igényünk volt arra, vagyis szükségünk volt arra, hogy a saját értékrendünket könnyen át tudjuk adni a hozzánk aktuálisan csatlakozókhoz. És egyébként volt egy nagyon fontos pont, amikor 2017-8 környékén úgy döntöttünk alapítótársammal, hogy behozunk egy olyan embert a cégbe, akinek majd később az ügyvezetést átadjuk, és ami megteremti azt, hogy mi el tudjunk jutni egy exitig. Ezzel az emberrel való beszélgetés során Angyal János a cégünk mai ügyvezetője, aki ugye viszi tovább az Arenimtelt, a Constellation család részeként. Vele beszélgetve kellett rájöjjünk arra, hogy mi el tudjuk neki mondani, hogy mi szerint működünk, mik a mi értékeink, de miért nincs ez még leírva? Tehát össze kellene foglaljuk. És ráadásul ugye nagyon fontos, hogy ez a krédó, most még nem használom szándékosan a 10 parancsolat kifejezést, ez a krédó, ez arra is szolgál, hogy amikor mi elmegyünk 2 hétre nyaralni, és nem vagyunk ott, akkor is legyen mihez tartania az embereknek magát, és az az értékrend, ami szerint mi szeretnénk, hogy működjön a cégünk, az egyszerűen valahogy kőbe legyen vésve. Tehát, mint egy bibliai 10 parancsolat. És akkor el is jutottam oda, hogy miért hívják ezt 10 parancsolatnak. Hát először is, mert 10 pontot gyűjtöttünk eredetileg össze. Valójában majd, ha végigmegyünk rajta, ez ma már 12 pont, tehát van 2 bónusz is ebben az egészben, de a 10 parancsolat kifejezést azért kezdtük el használni, hogy érezzék az emberek, hogy ez olyan, mint a 10 parancsolat. Tehát ezeknek a pontoknak mindnek meg kell felelni. Nincs olyan, hogy egy kicsit elfelejtjük, hogy ne ölj, vagy egyéb dolog. Tehát van egy értékrendünk, az értékrendünket kvázi sikerünkhöz, a kódexünket definiáltuk, amikor belépsz hozzánk, légy szíves, ezt tedd magadévá, vagy mivel ugye voltak olyan emberek, akik már menet közben ott voltak,
ezek szerint működünk, jó látni ezt leírva, megtestesül, ez egy megerősítő dolog, és innentől kezdve sokkal könnyebb egy szervezetet működtetni, és főleg úgy könnyebb, vagy ahhoz adott ez nagy könnyebbséget, hogy mi Attival hátrébb tudjunk lépni a napi operációból, és át tudjuk adni a menedzsmentjét a cégnek. És én azt gondolom, hogy amikor esetleg egyszer mi már nem leszünk a cégben, hogyha így alakulna, ez az értékrend, vagy ez a Credo 10 parancsolat, ez akkor is ott lesz és működni fog. Na hát akkor nézzük, hogy mit tartalmaz ez a bizonyos Credo. Az első, amit megfogalmaztatok annó, az úgy hangzik, hogy légy mindig korrekt. Nincs az a körülmény, amikor nem lennénk korrektek. A te értelmezésedben, Szabi, mit jelent korrektnek lenni? Hát azt, hogy nem vezetlek félre, amit ígértem, megcsinálom, nem verlek át. Nagyon sok kifejezést tudnék idehozni, de inkább, ha megengeded, elmondanám, hogy miért ez az első pont, hogy alakult ki. Egyébként egész kronológikus a cégünk fejlődése szempontjából. 2010-ben ahhoz, hogy mi ezt a startupunkat megcsináljuk, én Bécsből költöztem haza. Hozzá voltam szokva egy germán üzleti kultúrához, és ott nagyon sokszor az történt, hogy megcsináltunk egy bizniszt, vagy csináljátok meg gyorsan, majd utólag lepapírozzuk, rendben van. Tehát volt egy nagyon erős bizalmi dolog, és egy nagyon korrekt millió lengte körül az ottani működésünket. És amikor hazaköltöztem, és Attival elkezdtük csinálni a startupunkat, tehát egy számmal hadd támasszam alá, hogy miért lett ez fontos. Az első éven az árbevételünk 50%-át nem tudtuk begyűjteni. Ebben volt egyrészt amatőrség, tehát azt gondoltuk, hogy majd lepapírozzuk utólag és rendben lesz, de aztán rá kellett, hogy jöjjünk, hogy az akkori vállalkozói környezetben még ha szuper szépen megírt szerződésed van aláírva, még akkor se biztos, hogy kifizetnek, tehát volt egy ilyen, vagy találkoztunk több esetben meglehetősen inkorrekt vállalkozókkal, és egyszerűen mi definiálni akartuk magunknak, hogy mi elvárjuk a korrektséget, és ez nem csak befelé érvényes, hanem kifelé is nagyon fontos. Tehát egyrészt én ezt várom el a kollégáimtól, hogy ne verjük át a saját ügyfeleinket, házon belül ne legyenek játékok, tehát ez a games people play, corporate dolgok, ezt felejtsük el, ezt én nem szeretném, könnyebben nélkül legyünk transzparensek és normálisak egymással, és azt gondolom, hogy ha mi korrektek vagyunk működésünk során, ügyfeleinkkel, magunkkal, stb., akkor talán még akár az ügyfeleinktől is elvárhatjuk, hogy korrektek legyenek. És ahogy mondtam neked, hogy első éven iszonyatosan, elnézést, de szívás volt az árbevételt behozni, tehát a munkát elvégeztük, de a pénz nem jött be. Úgy idővel követve ezt a dolgot kitisztult az ügyfélkörünk is. Tehát én az egyik nagy büszkeségem ma, hogy van egy nagyon korrekt ügyfélkörünk, és az a millió, amit meg akartunk a működésünk körül teremteni, az ez szerint létre tudott jönni. A második pont a krédótokban az az ígéretekről szól. Az ígéreteinket mindig betartjuk, vagy túl teljesítjük. Nem ígérünk olyat, amit nem tudunk betartani. Mindent megteszünk az ígéreteink betartása érdekében. Miért fontos ennyire, hogy egy ígéretet betartsatok, ami egyébként nekem nagyon szimpatikus? Mert egyszerűen a mai világban, és 10-15 évvel ezelőtt is így volt, az emberek az ígéreteik szignifikáns részét nem tartják be. Mi ne legyünk már ilyenek. Tehát egyrészt van a túlvállalom magam, és azért nem tudom betartani, tehát ésszel álljunk már a dolgokhoz, és olyat vállaljunk be, amit tényleg meg is tudunk csinálni, mert hogyha olyan ígéreteket teszünk, amiket nem tudunk betartani, abból előbb-utóbb probléma lesz. A másik meg a túligérés. Én mielőtt a startupomat elkezdtük Attival, nagyvállalati környezetben dolgoztunk, és iszonyat nagy méretű tendereket láttunk. És én most kimondom kerekperec, olyan brutális túligérés volt bizonyos szituációkban, ezekben a tenderekben, hogy ez hazugságnak kellett, hogy egyszerűen minősítsem, és mi nem akartunk ebbe belemenni. Természetesen ebből hátrányunk is volt, mert beígéri más, és akkor majd az megnyeri a tendert, és akkor nem a tiéd a dolog. De hosszú távon ebből problémák lesznek. A Johnny Cash szám jut eszembe, hogy I find it very, very easy to be true. Tehát, hogy őszintének lenni, korrektnek lenni, nem hazudni, az egy tök könnyű dolog. Hát akkor legyen már az életünk könnyű, hiszen amikor vállalkozunk, az egész folyamat egy nehéz dolog.
mindezt megfejelném még egy fél lopott gondolattal. A feleségem a VOCA-nál, a Vodafone nemzetközi üzletágánál dolgozott, és nekik volt egy jelszavuk, Promises Made, Promises Kept. Ez tulajdonképpen egy kicsit ezt testesíti meg, hogy amit mi megígérünk az ügyfeleinknek, azt egyszerűen le kell tudjuk szállítani. Egyébként én sokat mozgok itt a magyar vállalkozói szférában, és én is találkozok nagyon-nagyon sok olyan emberrel, aki hatalmasakat tud ígérni, elképesztő víziói vannak, de amikor arról van szó, hogy na, mi az, ami ebből megvalósul, mi az, ami cselekvés szintjén létrejön, az bizony sokszor már hiányos. És most már egyre inkább azt figyelem, mert voltak már ebből csalódásaim, hogy oké, valaki ígér valamit, de mi az, amit ténylegesen megtesz ebből. Hadd mondjak egy nagyon konkrét példát, ahol egyébként ez iszonyatosan bejött. Az ingatlan.com-nak a tenderén indultunk, nem is tudom, 7-8 éve. A call center szoftverüket váltották, és mi ár miatt nem nyertük meg azt a tendert, másodikak voltunk, a nálunk olcsóbb ajánlatot vették, beindult az implementációs folyamat, és egy 3-4 hónap múlva lekeverték a projektet, és visszajöttek hozzánk, mint másodikhoz, mert kiderült, hogy az, aki egyébként megnyerte a tendert az ígéreteivel, az nem tudta azt betartani, nem tudott bizonyos dolgokat megcsinálni, és így hirtelen már a drágább megoldás lett az olcsóbb, és nekem ez egy ilyen nagyon nagy erkölcsi győzelem volt, hogy mi, amit leírtunk, azt meg tudjuk csinálni. Volt folyamatosan egy olyan érzésünk, hogy aki nyeri azt a tendert, az nem fogja tudni azt megcsinálni, de hát ezt az ügyfélnek kell megélnie, tehát én előre nem mondhatom meg neki, hogy szerintem ez hogy lesz, de az élet nagyon szépen visszahozta ezt a dolgot, what goes around comes around. Tehát ha korrekt vagy, akkor én azt gondolom, hogy nagyon sok szituációban annak ellenére, hogy nem ígérted túl magad, vagy nem ígértél olyan szépet, mint az a másik, nálad tud landolni az adott dolog gyümölcse. A harmadik pontja a krédótoknak az úgy hangzik, hogy adjunk többet, mert akkor többet is kapunk. És ne a szükséges minimumra törekedj. Van egy gyerekkori emlékem, olyan 11-12 éves lehettem, és már nem is emlékszem, hogy Olaszországban vagy Görögországban, de egy nyaralás során nagyon meleg volt, még nem voltak légkondik az apartmanokban, nem tudtunk aludni, és egy éjszakát végigbeszéltem, édesapámmal végigbeszélgettünk, és hagyományos vallásban én nem hiszek, de ott kialakult bennem egy dolog, és ezt én úgy fogalmaztam meg, hogy kiegyenlítődés. Nekem ez a vallásom, hogy kiegyenlítődés. Tehát ha valamiben sokat teszel bele, előbb-utóbb visszajön. Ha valakivel gonosz vagy, rossz vagy, ne félj, majd megkapod a magadét. Nekem tulajdonképpen egy kicsikét ez a vallásom, és ez nem hidrodinamika, ez a kiegyenlítődés, bár édesapám mérnök, vagy szüleim mérnökök. Itt inkább tényleg az a fontos dolog, hogy walk that extra mile, tehát tegyél bele többet. Mondok egy egyszerű példát, ha te elmész a nem tudom milyen fagyis előtt, és kérsz egy gombóc fagyit, odaadják neked, és nem tudom, még rácsapnak egy kicsikét, akkor parancsoljon, Bolya úr, jó étvágyat. Te legközelebb is oda fogsz visszamenni. És mi egy olyan bizniszt viszünk, ahol ugye intellectual property szoftvereket állítunk elő, amikor egy szoftver már elő van állítva, az, hogy abból még adok egy-egy funkciót, vagy valami aprócska kis ajándékot, az már fajlagosan nem akkora költség. És ha többet adunk, akkor többet is kapunk. Ez például arra nagyon jó, hogy milyen időtávon tudjuk megtartani az ügyfeleinket. Nálunk a churn rate, tehát az ügyfél lemorzsolódási ráta, az borzasztóan alacsony. 2% alatti, és azt gondolom, hogy például ez az egy mondat, hogy adj többet és többet is kapsz, ez lehet az egyik kulcsa annak, hogy ilyen alacsonyan tudjuk tartani a churnt, és egyébként ez az alkalmazottainkra is jellemző, tehát hogyha mi egymás között is egymásnak többet adunk, mint egy átlag munkahelyen, és erre mindig is törekedtünk, a fluktuációs ráta is alacsonyabb lesz, és ez nálunk szintén borzasztóan alacsony volt. Ez a pont szerintem nagyon fontos. Ne arra, hogy felolvasnád még egyszer az egészet? Adjunk többet, mert akkor többet is kapunk, ne a szükséges minimumra törekedj. A második rész az honnan jön, azt miért tettétek hozzá? És ezt szerettem volna még, ezért kértem, hogy olvast fel újra. Ez egy nagyon durva személyes élmény nálunk. Minden éven van egy personal evaluation, tehát leülünk az embereinkkel, és kiértékeljük. És volt egy IT-s kollégánk, aki már nagyon a szőnyeg szélén állt nálunk, mert állandóan sunyított és kerülte a munkát, és eljött az értékelés napja, és megbeszéltük Attival, hogy az
az értékelés alapján fogunk dönteni az ő további sorsáról, azt belekombinálva, hogy megkérdezzük, hogy ő hogyan látja saját magát és a teljesítményét. És feltettük ezt a kérdést. És ő közölte, hogy szerinte tök jó a teljesítményem, jól értékelem magam, mert hozom a szükséges minimumot. Hát itt azért így teljesen megrökönyödve hallgattunk, és itt megfogalmaztuk, hogy jó a teljesítményem, mert hozom a szükséges minimumot. Ez nem lehet, hogy bárki a szükséges minimumra törekedjen. Ugye az intelligenciánál is szokták mondani, hogy egy adott csoport intelligenciája mindig a leggyengébb egyedéhez konvergál. Ugyanez, hogyha én megengedem valakinek, hogy a szükséges minimumra menjen, akkor a többi alkalmazott is joggal kérdezhető, hogy hát de neki miért elég kevesebbet tennie, vagy dolgoznia, vagy stb. Ez nem fair. Visszautalok a 10 parancsolatunk első pontjára, csak úgy tudunk fairek lenni, ha ezt például kizárjuk, és ez kétszer is megtörtént az életünk során, hogy olyan emberrel találkoztunk, aki a szükséges minimumra törekedett, ezt úgy gondoltuk, hogy akkor kiírjuk, hogy mi nem a minimumra törekszünk, mi a maximumra törekszünk. The show always must go on. Ez nem egy hollywoodi szlogán, hanem ez is benne van a 10 parancsolatban. Miért? Mi egy olyan bizniszt vittünk, ami 0-24-es. Tehát ugye, ha van egy call centered, és az éjszaka közepén a taxitársaságot hívod a Blaha-Lujza téren állva, és nem csörög ki a hívás, akkor te, mint vevő, nagyon ideges leszel, az ügyfél pedig elveszítette a bevételi forrásának egy darabkáját. Tehát nekünk definiálnunk kellett, hogy nem elég csak úgy nagyjából működni, meg 95%-ban. Nekünk a 100%-ra kell lőnünk. Ugye, hogyha az ember kitűzi magának, hogy ő 100%-ot teljesít, akkor vélhetően csak 98-at fog, vagy 99-et jó esetben, de az a lényeg, hogy mindig maximumra kellett menjünk, és ez a kijelentés, ez azért is volt fontos, mert ehhez vartuk a folyamatainkat, ehhez vettünk fel embereket, és ez a mindset, ez a hozzáállás, hogy én folyamatosan csinálok valamit, ez átstruktúrálta azt, hogy hogyan működünk. A longevity, tehát hogy sokáig kell tudni csinálni, és ugye a 0-24-ben nem csak az van benne, hogy állandóan működni kell, tehát jó megoldás kell, hanem olyan megoldás kell, ami hosszú távon működik. Tehát most így eszembe jut hirtelen kicsit távoli példa, hogy egy Metallica, egy Iron Maiden, egy Tankcsap, nem tudom, 30 éve turnéznak. Ők valahogy úgy rakták össze a Show Must Go On, Always Must Go On, hogy ezt egy hosszú távon lehessen csinálni, és nekünk is át kellett állni egy idő után, hogy nagyon jó kézzel kikorrigálni adott vészszituációt, és nem tudom, az éjszaka közepén felkelni 3-szor, ha kiesés van, és megoldani, de ezt hosszú távon nem lehet csinálni. Tehát ez egy másfajta mindset, és akkor hadd meséljek el egy fun fact-et, hogy hogyan jutottunk el oda, hogy a világ egyik legnagyobb szoftvercége felvásárolja ezt a szolgáltatásunkat, ami tényleg folyamatosan üzemel. Az első 3-4 ügyfelünket, azt úgy szolgáltuk ki, hogy mivel nem volt pénzünk, a szervert nem egy profi data centerben hoztoltuk, az egy darab szerverünket, hanem Megyeri Attinál, a Villányi úti lakásában, a kamrában, egy sima internetre csatlakoztatva, és akkor amikor Atti elment nyaralni, és 3 nap után kiesett az internetszolgáltatás, akkor tudott újra csatlakozni, ha újra tudtuk indítani a gépet. Ugye ezek még régi, nem jól kitalált rendszerek voltak, úgyhogy meg kellett kérnünk a szomszédnénit, hogy sétáljon már oda Atti lakás ajtaja mellé, és verje le a kapcsolót, az elektromos kapcsolót, majd újra vissza, hogy bootoljon, újra beinduljon a szerver, és menjen tovább a dolog. Tehát ez a show always must go on, ez nem volt mindig benne az életünkben, és akkor, amikor ez az eset bekövetkezett, és már megvolt az anyagi lehetőség, hogy elköltözzünk Attiéktól a kamrába, akkor tudtunk szintet lépni, és akkor gyakorlatilag ez egy ilyen folyamatos építkezés volt, és egy 5-6 év után eljutottunk oda, hogy ki tudtuk tényleg azt mondani, hogy most már merünk komoly ügyfeleket vállalni, mert a show-t folyamatosan tudjuk csinálni. De hosszú út volt. A kamrától a Constellation szoftverig. A következő egy már-már provokatív mondat a 10 parancsolatban, mely úgy hangzik, hogy a cég és az egyén célja nem ütközhet. Személyes céljainkat a cég céljainak megvalósításával összelapolva érjük el. Kollektív cél működtesse csapatunkat, mert csak így lehet rend, fejlődés és siker. Egyrészt ebben van egy óriási vezetői challenge. A kihívás
vezetői szempontból ugye általában mindig az, hogy amikor behozol egy új embert, annak az erővektora a te cégeddel, a te céljaiddal egy irányba mutasson. Tehát össze kell tudni hangolni a cég céljait az alkalmazottaid céljaival. Ez egy nagyon komoly dolog, mi ebben egyébként nagyon sok energiát tettünk, erre voltak ezek a one-on-one-ok, éves evaluation-ök, és a one-on-one-ok során nagyon fontos volt, hogy nem csak kiközöltünk, hogy mit várunk el, hanem visszafelé is meghallgattuk az embert, és akkor dolgoztunk ezen, és egyébként ezeknél a beszélgetéseknél nagyon sokszor az történt, hogy valójában az alkalmazott egy picit a mi céljainkat tudta alakítani, tehát azért ez egy oda-vissza mozgó dolog. Ha ezt nem találod meg, ha ez nincs meg, akkor széttartanak az erővektorok, akkor szét fog esni a dolog. Tehát, hogyha nem egy irányba toljuk a szekeret, hanem valaki kicsit oldalra is, meg vissza is húzza, hát akkor ez nem lesz olyan hatékony. És felolvasnád a második felét a magyarázatnak? Kollektív cél működtesse a csapatunkat, mert csak így lehet rend, fejlődés és siker. Így van, kollektív cél. Tehát a célokat, mint vezető úgy kell meghatározni, hogy neked van egy célod, de azt azért le kell tudnod fordítani a csapat szintjére is, és csapatban fogunk együtt működni. És a feleségem Brazíliában tanult, nagyon sokat jártunk oda, és egyetlen olyan zászlóban, amit legalábbis én ismerek, amin van egy jelszó, vagy egy ilyen egységes kijelentés, ez a brazil zászló, Ordem e Progresso, rend és fejlődés. És ez nagyon megtetszett, nagyon sokat láttam ezt a zászlót, meg nem tudom, a hűtőmágnesen is van otthon, és rá kellett, hogy jöjjek, hogy a brazilok csapatmunkában bazi jók. Hát például a fociban gondoljuk végig, hogy miket tudnak csinálni, és hogy vajon ez miből jöhet, és akkor egy picit ezt hoztuk be ide, hogy Ordem e Progresso, rend és fejlődés, tehát úgy kell kialakítanunk a céges működést célok mentén drive-olva, hogy abból a végén fejlődés legyen, ehhez rend kell, Ordem e Progresso, tehát ezt valahogy így belekombináltuk ebbe a dologba, és azt kell, hogy mondjam, hogy működik. Volt olyan, hogy egy munkatársnak az egyéni céljai ellentétesek voltak a cég céljaival, vagy akár... Ez tulajdonképpen állandóan így van, és ezen folyamatosan dolgozni kell, mert csatlakozol egy céghez, adott pillanatban még okék a dolgok. 2 év múlva már lehet, hogy te mást akarsz csinálni, és a cégnek is kell valamit nyújtania a te irányodba, és téged is vissza kell húznia, tehát ilyen sokszor fordult már elő, de alapvetően nem tudnék neked most egy olyan kiemelkedő példát mondani. Ez szerintem egy ilyen nagyon under the radar, vagy ilyen nagyon egyszerű alapvetés, de ha ezt te nem tudod a vállalkozásodba beiktatni, akkor szerintem az szét fog peregni. És mi a helyzet, amikor az alapítók között van valamilyen feszültség a célokat illetően? Az elmúlt 15 évben volt olyan, hogy Ati és Tamás célokban gondolkodtatok? A céljaink szerintem soha nem különböztek, mert a célunk az volt, hogy önmegvalósításon keresztül létrehozzunk valamit, anyagi javakat képezzünk és menjünk előre. Tehát mai napig azért vagyunk részben együtt, mert közös a célunk, és a közös célunk ugye a közös értékrendünkből fakad. Tehát itt ez egy picit mindennel összefügg, majd vissza is fogok utalni időnként egy-egy pontra. De amikor ilyen feszültség volt közöttünk, hogy valamiben nem értettünk egyet, ami egyébként sokszor előfordul, akkor mi ezt egyszerűen megbeszéljük. Tehát a transzparensen, nyíltan, egyenesen, és most eszembe jutott egy egykori tanácsadónk, aki egy vitában, Ati és köztem, egyszer csak megszólalt, és azt mondta, hogy you are brutal honest, tehát brutálisan őszinték vagytok egymással, az úr angol száz környezetből jött. És igen, we are brutal honest, mert ez így tud egyszerűen működni, tehát mi a feszültségeinket, vagy azt, amikor valamilyen különbözőség volt, azt egyszerűen úgy kezeltük, hogy megbeszéltük. Nem tudok erre jobb módszert. Konstruktívak vagyunk, jó légkör megteremtésére törekszünk. Mondhatnánk, hogy ez magától értetődő, de mégis miért kellett ezt beleírnotok a krédóba? Amikor a cég
elindult, tehát néhányan voltunk, és olyan emberekkel dolgoztunk, akiket régről ismertünk egyetemről innen-onnan, tehát túl voltunk néhány sörön, sokszor dolgoztunk még akár egy kocsmából is, és mindig egy ilyen jó hangulat vette körül ezt az egészet. És hogy eljutottunk, nem tudom, 5-ről 15 főre, ott azért már bebecsusszant egy-egy olyan ember, hívjuk úgy, hogy berepül, romlott alma, aki úgy el tudta kezdeni lefelé húzni ezt a hangulatot. És volt olyan kollégám annó, aki kerekperec azt mondta, hogy nem azért nem megy innen, mert mi fizetünk a legjobban, vagy esetleg máshol nem kapna valamilyen szempontból többet. Ő azért nem megy el, mert ő annyira imád ide bejárni, mert itt olyan jó a hangulat, és úgy tud dolgozni, hogy közben ez neki semmilyen feszültséget és terhet nem jelent emberileg, hogy egyszerűen ő leírta azt, hogy ez egy érték. És ez számunkra is egy végtelen fontos érték, és amikor bejött az első egy-két ilyen romlott alma, és elkezdte rontani a hangulatot, akkor meg kellett, hogy fogalmazzuk, hogy ez mennyire alapja, mennyire fontos ebben az egészben, de van hozzá egy magyarázat, azt hiszem van ott 2 mondat a romlott almákhoz. Az is elég erősen hangzik. Az első az, hogy a pozitív hozzáállás segíti az eredményességet, törekedjünk erre. Oké? Majd azzal folytatódik, hogy energiavámpírok, hangulatmérgezők inkább maradjanak otthon. Így van. Meg kellett kérjünk egy-egy embert, hogyha te ebben a hangulatban tudsz csak működni, akkor léci, holnap már ne gyere be, mert erre itt nincsen szükségünk. És nagyon fontos, emberek vagyunk, mindenkinek van rossz napja, tudnunk kell kezelni azt, hogy a másik most rossz paszban van, türelmesnek kell lenni egymással, tehát ezt ne úgy képzeljétek el, hogy bejöttök hozzánk, és mindenki mosolyog, mint aki nem tudom, most téped be éppen, hanem ezt úgy kell elképzelni, hogy fejben van tartva, hogy törekszem arra, hogy jó hangulatban végezzem a dolgomat. És én merem állítani, ha lenne erre egy study, de nem találkoztam még ezzel, úgyhogy egy fiktív studyt mondok, merem azt állítani, hogyha van egy probléma, és ahhoz egy csapat jó hangulatban, pozitívan áll hozzá, hogy megoldja, biztos, hogy gördülékenyebben meg fogja oldani, mint hogyha valaki egy kicsit elnézést seggel, rossz hangulatban áll hozzá. Tehát az én fiktív sztádiem az, hogy ha jó hangulatban megyünk neki problémák megoldásának, akkor jobb eséllyel fogjuk azokat leküzdeni. Te folyamatosan jó hangulatban vagy? Vagy te is szoktál néha energiavámpír lenni? Nem, energiavámpír szerintem nem szoktam lenni. Hangulatmérgező? Én azt gondolom, hogy én inkább energiát adok, tehát ez a Head of Drive and Force, ez az én titulusom a cégben, ami egyébként engem nagyon le tud meríteni. Tehát én azért tudok rossz hangulatban lenni, mert néha azt érzem, hogy én mindent odaadok magamból, de nem kapok annyit vissza. Tehát vannak egyszerűen ilyen szituációk, vannak ilyen szervezeti állapotok egy rendszerben, ahol nekem a cserearányom rosszabb. Tehát én többet teszek bele hangulatilag, emberileg, nem tudom, mint más. Persze majd idővel ez lecsorog, és akkor értékelik. Amikor már nem teszem bele, akkor elkezdik értékelni. Viszont alapvetően azért nagyon remélem, hogy nem vagyok hangulatmérgező. Tehát persze bele tudok néha trappolni emberekbe, és akár túl sok is tudok lenni, de azt hiszem nem energiavámpír vagyok, hanem inkább akkumulátorként tudok működni. Igen, a kollégákkal is brutálisan őszinte vagy csak Attival törekszel erre? Hát azért vannak szintek, tehát minél közelebb áll hozzám valaki a szervezetben, annál őszintébb tudok vele lenni. Tőlem távolabb álló kollégákkal azért nem feltétlen tudom már megtenni, nem szabad, nem engedhetem meg magamnak, hogy annyira direkt legyek. Elszaladna. A következő parancsolat volt az, ami leginkább húsba vágó volt számomra. Mert az úgy hangzik, hogy az elköteleződés kötelező. Bármit megkérdőjelezhetsz, a nem egyetértés lehetséges, de az elköteleződés elvárt. Egy vállalkozás nem demokrácia, hanem micsoda? A vállalkozásunkat azért hoztuk létre, mi Attival, hogy megvalósítsunk bizonyos dolgokat. Tehát ez belőlünk fakad, és elnézést, de ennek a szervezetnek a tetején mi vagyunk. Innentől kezdve beleszólhatsz a működésbe, sőt, én imádom, hogyha valaki visszajelzésekkel jön, vagy akár tükröt tart, és azt mondja, hogy Szabi, ez hülyeség, hát ezt nem fogjuk tudni megcsinálni, vagy ezt nem így kellene csinálni. És mi ezt nagyon szívesen be is építjük az életünkbe, de egy valamire nem vagyunk hajlandóak, mi kitűztük, hogy A-ból B-be eljutunk, ez az irány, nem tekerjük el a hajó kormányát, vagyis a hajót azt kormányozni kell, ki kell kerüljük az akadályokat, de a végső cél az mindig marad.
A másik dolog, hogy ez nem demokrácia, hogy a nap végén valakinek döntenie kell, és hogyha egy olyan szervezetben, ahol több ember van, és minél több ember van, te hozol egy döntést, biztos, hogy a nap végén lesznek olyanok, akiknek ez nem tetszik. Innentől kezdve fel kell vállalni azt a konfliktust, hogy elnézést, hölgyeim és uraim, ez nem demokrácia, és egyszerűen mennünk kell előre. Egyébként a gondolat inspirációja Jeff Bezos mondás volt, nem is tudom, hol jött velem szembe, hogy disagree and commit, azt hiszem így szólt az ő mondása. Pontosan erről szól ez az egész dolog, hogy oké a nem egyetértés, ezt ki is fejezheted, ezért nem fogjuk a fejedet venni, de az elköteleződés kötelező. És volt olyan ember sajnos, aki egy idő után erre már nem volt képes. Általában ezek azok a szituációk, amikor meg kell köszönjük az eddigi közös munkát. Tehát például, amikor belépett az új ügyvezetőnk, és elkezdtünk egy új metodika szerint egy másfajta struktúráltsággal dolgozni, akkor volt egy nagyon fájó beszélgetésem, bejött egy kollégám egy néhány nappal az implementáció és a bejelentés után, és felmondott. És a felmondásának az oka az volt, hogy előző nap az ügyvezetőnk megkérte őt, hogy ne haragudj, de 9:30-tól dolgozunk legkésőbb, tehát 9:30-kor neked elérhetőnek kell lenned, vagy home office-ból, vagy itt, és az nekünk nem oké, hogy te 10:30-kor kelsz fel, és nem tudom, 2 óra időeltolódásban vagy a többiekhez képest, és nem tudott elköteleződni már ezen szabály irányába, és ez egyszerűen nem fért már bele, és meg kellett köszönjük egymásnak az együttműködést, és egyébként általában így szokott vége lenni. Tehát, hogyha valaki kilép tőlünk, akkor én legalább 2-3 pontot tudok mondani már ebből a 10 parancsolatból, aminek ő már nem tudott megfelelni, amit ő már nem akart, ami irányába ő már nem tudott elköteleződni. Az is elképzelhető, hogy amikor felvesztek valakit, akkor még magáénak érzi ezt a 10 parancsolatot, de az évek alatt elfejlődik, változik a személyiség, és így után már nem tud néhány ponttal egyetérteni, és ezért kell távoznia? Inkább azt mondanám, hogy van a 10 parancsolat, ami egy alapiránymutatás, és van egy szervezeti működésünk napi taskokra, elvárásokra lebontva, és ha valaki, például nincs a 10 parancsolatban, hogy 9:30-ra bent kell, hogy legyél, ha valaki valaminek már nem tud ezen lebontásból, vagy ebből származtatva megfelelni, akkor szokott a baj lenni. Tehát én azt mondanám, hogy az emberek többsége lehet, hogy úgy lép ki, vagy mi úgy kérjük meg, hogy távozzon, hogy egyébként nem is biztos, hogy konfliktál egy-egy ponttal, tehát akár ilyet is el tudnék képzelni, bár az előző gondolatomat megerősíteném, amikor valakinek mennie kell, akkor már több pontra is rá tudok mutatni. Van úgy, hogy az ember elfárad, vagy átalakul, vagy mást gondol. That's life. Mi ehhez tartjuk magunkat. Dinamikusan döntünk, hibázni nem szégyen. Ne szarakodjunk. Inkább dönts rosszul, mint hogy ne dönts. Haladjunk. Azt hiszem, ez az a pont, hogyha most a hallgatóságra gondolok, ami nem univerzális. Tehát, hogy ezt átemelni egy másik cég életébe, ez nem biztos, hogy fog működni. Tehát hadd mondjak egy példát. Ez a haladjunk, meg ne szarakodjunk, meg tényleg dönts gyorsan, és menjünk előre. Ez egy olyan, tehát a mi bizniszünk egy innovatív biznisz volt, tehát mi nagyon sok innovációt csináltunk, azt adtuk el, ez egy trial and error. Próbáld meg, menj be a zsákutcába, nem működik, fordulj vissza, gyere ki, ne töltsd sok időt, menj tovább, 1-2, vállald a döntést, és haladjunk. Na most visszatérve az előző gondolatra, hogy miért nem univerzális, ha én egy repülőgép összeszerelő üzem vagyok, vagy egy idegsebész, akkor bocs, de inkább tölts el több időt azzal a dologgal, és tuti legyen, tehát ott szerintem hibázni nem annyira megengedett, mint nálunk, de a mi bizniszünkben ez a trial and error, ez egy nagyon fontos dolog, és ez a döntés, ami a másik nagyon fontos dolog. Én egy picit mindig is kényszerítőztem a kollégáim irányába, hogy döntsenek maguktól. Nem mindig föntről várják már az ukázt. Föntről jönnek irányvonalak, feladatok, megoldandó problémák. Azt, hogy egy adott dolgot hogyan valósít meg, vagy old fel, az legyen már az ő döntés. Az emberek kényelmesek és szeretik átpasszolni a döntés felelősségét.
ebben a pontban ez is benne van, hogy léci, ne passzolgass már vissza hozzám a döntés felelősségét, rajtad is kell, hogy legyen döntésfelelősség, mert így tudsz te is fejlődni, és ettől több is tudsz lenni. És így leszel fontosabb is a szervezetben. Vagy ha nem is dönt a kollega, de az a minimum, hogy ne tőlem várja a megoldást, hanem hozzon legalább megoldási javaslatokat. Így van. Amelyek közül tudok választani. Ez már egy következő dolog, ez már egy picit azt hiszem távolabb van ettől a ponttól, de hogyha visszatekerem, és tényleg azt szándékosan leírtuk így, és az A betű helyén egy kukac van, hogy ne szarakodj, vannak emberek, akik egyszerűen megengedik ezt maguknak, hogy vacakolnak, magyarán elszarják az időt, elnézést kérek ezért, és az idő a legfontosabb érték. Egyszerűen ezt nem fecsérelhetjük el, úgyhogy ezt így ki akartuk hangsúlyozni, hogy az időnket, a kollektív időnket dobjuk ki az ablakon, hogyha vacakolás van. És egyébként ugye azt mondtad, hogy the show always must go on, tehát hogy 0-24-be kell, hogy menjen a szolgáltatás, de hibázni ér. Szóval egyszerre van ott egy ilyen nyomás a kollégákon, hogy ennek a szolgáltatásnak fullosan kell működnie, de hát amúgy lehet hibázgatni is, és egyébként meg ugye rengetegen alapból félnek a hibázástól, mert szóval ezeket hogy jön össze egymással? Szerencsére ezek egy picikét külön területek. Tehát a 024 az már az elkészült, sokszor letesztelt, kiadott termékünknek a folyamatos üzemeltetésére vonatkozik. Mondhatnám, hogy az üzemeltetési osztály. De mivel mi, ahogy említettem is, a magja, az értékteremtésnek a csírája az nálunk az innovációból jön. Az innovációban egyszerűen, ha nem próbálsz meg újakat, félsz hibázni, nem fog kiesni új dolog. Ugye az Edison féle példa, hogy 1000-szer el kellett követni egy hibát, hogy 1001-re sikerüljön, bár ő ezt fordítva látta, ő 1000 módját mutatta meg, hogy hogyan nem lehet, nem tudom, izzót készíteni. Ahogy említettem is, a terület, ez egy eléggé ránk specifikus dolog, de a mi életünkben ez nagyon fontos, és egyébként hozzá kell, hogy tegyem, hogy nem is tudom, hogy melyik az a komoly vállalat, ahol ez nem jön elő, mert szerintem az innováció ma már bármilyen területen, ha te kenőolajat csinálsz, vagy nem tudom milyen orvosi műszert, innováció nélkül nincsen semmi, tehát valahol kell, hogy legyen egy olyan kis osztály a te szervezeteden belül, ahol ez a szabály alkalmazható. De természetesen nem mindenhol örökérvényű dolog ez. Illetve ebben a 10 parancsolati pontban ugye az is benne van, hogy menjünk előre. És ez viszont általános érvényű. Tehát szerintem minden vállalkozásnak nyomnia kell előre magát, mert különben baj lesz. Ami nem fejlődik, az meghal. Így van, ez gibt kein Stillstand. Fejlődni csak a komfortzónánkból kilépve lehet. Ezt ugye tudjuk, halljuk sok helyről, és még hozzátettétek azt is, hogy sajnos ez van. Megfeszülés és izomláz nélkül nincs fejlődés. Miért volt ez fontos beletenni a krédóba? Az előző pontra visszautalva, hogy nyomni kell magadat előre, a mi bizniszünk az borzasztóan gyorsan fejlődött az elmúlt 10-15 évben. Ha valahol valami érték van, vagy valahonnan el lehet hozni valamit, akkor ugye azon sokan küzdenek. Tehát ez egy verseny. És egyszerűen aki nem nyomja magát előre, az le fog maradni, és fejlődni csak a komfortzónán kívül lehet, és ezt nagyon sok ember elfelejti. Tehát csak akkor lesz, nem tudom, erősebb a lábad, és tudsz nagyobbat ugrani, hogyha az edzőtáborban 2 hétig izomlázasra dolgozod magad. Ez a pont erről szól. Számomra érdekes volt, hogy bizonyos embereknek ez az egész dolog egyszerűen nincs meg, vagy nincsen benne a hétköznapi életében, és a komfortzónán kívüli dologhoz egyébként így hozzá kell, hogy tegyem, hogy mi állandóan komfortzónánkon kívül voltunk, és hogyha kérdezted, hogy nekem volt olyan, hogy rossz periódus, vagy rossz hangulat, volt ilyen, és a Atinak volt a megfejtése ezzel kapcsolatosan az, hogy Szabi, hát jó, hogy el vagy fáradva, vagy most megfáradtál, hát hogy nem állandóan a komfortzónádon kívül vagy, de állandóan a komfortzónádon kívül repülsz. És ezt én sajnos tényleg olyan szintre el tudtam már tolni, hogy talán úgy kell megfogalmaznom, hogy volt olyan időszak, amikor a komfortzónámon kívül rekedtem,
és ennek azért már lehetnek egészségügyi kivetülései is. Tehát ezt az utóbbit nem ajánlom. Tehát ez nagyon jó, hogy időszakokra megfeszítjük magunkat, de utána pihenjünk is meg, és a regenerálódást azt azért hozzuk be a játékba. Tehát ne rekedjen ki senki a komfortzónáján kívül, de fejlődni csak komfortzónán kívül lehet, és ez szabály. Szerinted, hogyha te nem lettél volna nagyon sokat a komfortzónádon kívül, akkor tudott volna fejlődni ez a cég ilyen szintre? Biztos, hogy nem. Biztos, hogy nem. És hogyan hatott volna ez a kollégákra, hogyha ők azt látják, hogy te amúgy a komfortzónádon belül vagy? Hát akkor ez egy nagyon kényelmes kis cég lett volna, ami nem tudom, 3 év alatt földbe áll, vagy nyithattunk volna egy számtekboltot, és akkor CD-ket árulhattunk volna, meg nem tudom, és most nem akarok semmilyen számtekboltot megbántani, egy tök jó dolog, de ebben a bizniszben, amit mi csinálunk, és azokat a célokat, amiket mi akartunk elérni, tehát azért titkon én mindig reméltem, hogy egyszer olyat fogunk építeni, ami majd egy komoly szervezetnek megtetszik, és el tudunk jutni egy exitig. Ezt nem lehet egy ilyen komfortzónán belül el vagyok, elevickélek metódussal elérni. És elérkeztünk a 10 parancsolat 10. parancsához. Ha csinálsz valamit, csináld rendesen. Úgy végezzük a dolgunk, hogy ne legyen szükséges magyarázkodnunk. Aki mögött van valós teljesítmény, annak nincs mitől félnie. Miért került ez be? Ez a mondás, ez szeretett nagyanyámnak volt a mondása, hogy fiam, hogy csinálsz valamit, csináld rendesen. Ez ilyen 10 pár éves koromban belém ívódott, és innentől kezdve én tényleg így éltem, vagy ennek megfelelően álltam a dolgokhoz. Tehát én nem szeretem a félmunkát, meg ha nincsen valami normálisan megcsinálva. És ez azért nagyon sok embernél nem evidens, vagy pedig egyszerűen az emberek a legkisebb ellenállás irányába mennek mindig, tehát minek feszítse meg magát, hogyha félmunkával is megkapja a pénzét, vagy eredményt ér el. Én nem ilyen rendszereket akartam, nem ilyen csapatban akartam játszani, olyan csapatban akartam játszani, ahol mindig mindenki oda teszi magát. Tehát volt például olyan szituációm, nagyon mérges voltam, hogy régen kosárlabdáztam, és fontos meccset veszítettünk el azért, mert az 5 emberből 4 oda tette magát, és 1 pedig nem. És ha az is ott lett volna fejben, és oda teszi magát, akkor nyerünk, és elnézést, de nem megy tönkre a munkája másik 4-nek. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy ilyen kollektív protekcionista hozzáállás, hogy egyszerűen mindenkinek így kell hozzáállnia azért, hogy fair legyen a csapaton belül a dolog. És a másik fele ennek a pontnak, vagy a magyarázatnak, hogy aki mögött van teljesítmény, annak nincs mitől félnie. Van egy nagyon erős élményem, 22-3 éves voltam, és az egyik első szoftveremet adtam el egy internet szolgáltató cégnek, akinek az időtájt nem ment jól, és bementem egy napon az irodában a műszaki igazgatóhoz, és emberek csomagoltak össze. És akkor kérdeztem az urat, hogy mi van itt, olyan halálhörgés, siralom hangulat van, hogy hihetetlen, és mondja, hogy hát igen, 50%-os leépítés van, mert a részvényeik nem mennek jól, és akkor kérdeztem tőle, hogy de Csaba, te meg olyan nyugodtnak tűnsz, most te nem izgulsz? És ő mondta, hogy aki mögött van teljesítmény, annak nincs min izgulnia. És ebben a szituációban itt tényleg végignézve, hogy láttam azokat az embereket, akik egyébként a legjobb mérnökök voltak ott, és dolgoztunk, ők szépen teszik tovább a dolgukat, de azért azok, akiknek csomagolni kellett, azoknak nem lettem volna soha a helyében, úgyhogy azóta én úgy vagyok vele, hogy igyekszem mindig teljesítményt letenni az asztalra, mert akkor vélhetően kevésbé van félnivaló. Így is lehet gond, de ez egy jó metodika. Én is hasonlóképpen működöm, tehát akár csak vegyük a podcastet, szerintem egy podcastet is nem lehet csinálgatni, vagy komolyan csinálod, vagy se, hogy nekem ez a 2 véglet létezik gyakorlatilag mindenben. És akkor erre engedd meg, hogy rákapcsolódik ez a csinálgatni. Olyan még nem volt, hogy MB3-ból elvitt valakit a Liverpool, nem? Tehát Szoboszlai sem úgy került oda, ha a Liverpoolban játszik, remélem, hogy nem tudom rosszul, a focival nem foglalkozom sokat, de hogy ez a csinálgatni, dolgozgatni. Ha csinálsz valamit, csináld rendesen. És egyébként szerintem az, aki kimagasló teljesítményt ér el bármiben, sportban, munkában, hobbiban, tehát bármiben, az azért tudja ezt megtenni, mert azt elképesztően komolyan veszi. Így és van. ugye sok ilyen emberrel volt már szerencsém beszélgetni a podcastbe, és azt látom, hogy manapság szerintem nagyon sok emberben nincs elég kitartás, hogy ő igazán magas szintre jusson. Vagy sosem képzelte el, hogy ő azt úgy és olyan minőségben meg akarja csinálni. Tehát az a gondolat, hogy
olimpiát még nem nyert úgy senki, hogy egyébként ő nem gondolta azt, hogy odavaló, és ahhoz pedig, hogy vannak emberek, akik azt gondolják, hogy odavaló, de sose jutnak oda, természetesen ez a másik véglet, de hogy ez egy ilyen több lépcsős dolog, el kell döntened, hogy mit akarsz, bele kell állnod, és hogyha beleálltál, akkor pedig csinálnod kell rendesen, és akkor talán eljutsz oda. Steve Bartlett, egy angol származású podcaster, az egyik legjobb a világon, szoktam követni a posztjait, meg az epizódjait, és ő lépte át nemrég a 13 millió feliratkozót, és egyik posztjában azt írta, hogy ha nem gondolod azt, hogy te legalább egy évtizedet bele tudsz tenni a podcastbe, vagy bele akarsz, akkor ne is kezd el. Hát ha most ezt lefordítom a saját életünkre, én egyébként naív voltam, én azt hittem, hogy 5 év alatt csinálunk egy olyan startupot, ami majd holdra száll. Az 5-ből 15 év lett, de egyébként ha most újra kellene csinálnom, akkor már fel ennyi idő alatt meg tudnám csinálni, de az is még egy nagyon komoly időtáv. Tehát ezzel egyet tudok érteni, hogy ha valami komoly dologba kezdesz bele, akkor az sok idő lesz. Mire valaki kijut az olimpiára, előtte már 10-15 évet kisgyerekkorától edzett, ez szerintem minden műfajban egy egységes dolog. Most mondanám, hogy elérkeztünk a podcast végére, mert hogy túl vagyunk a 10 parancsolaton, de van még itt 2 parancsolat. De a bónusz parancsolat. Igen, hogy jöttek ezek össze, Szabi? Nem fért bele a 10-be, viszont azért nem akartuk már változtatni a 10 parancsolat kifejezést, mert az egy erős dolog, nem? Az úgy benne van a köztudatban, hogy ez 10 parancsolat, úgyhogy nem akartuk 12 parancsolatnak hívni, 10 commandments, úgyhogy ezek a bónusz kérdések. Egyébként nem időrendben van, tehát amit utoljára fogsz látni 2, az nem azért van, mert azt még később írtuk hozzá, ez így organikusan alakult, ez az aktuális változata. Egyébként egyetlen egyszer kellett egy nagyon picit lepolírozni az elmúlt 10 évben ezt a dokumentumot, és azt is inkább szóhasználat miatt, hogy ez egy kicsit nyersebb volt eredetileg, hogy aki beszáll, az finomabbnak érezze ezt a dolgot. Igen, a kanadai felvásárló cég, amikor olvasta ezt a 10 parancsolatot, mit szólt hozzá? Hát én azt gondolom, hogy részben ezt vették meg. Culture Eats Strategy for Breakfast, ugye ezzel kezdted a podcastedet, eredetileg így szól. Ők azért azzal tisztában vannak, hogy egy jól működő céghez, amit ráadásul ők meg akarnak hagyni, tehát nem beintegrálni akarják magukat, nem azzal a céllal vettek meg minket, hogy beolvasszanak magukhoz, hanem az Arenintel meg tud maradni, mint egy független szolgáltatást, és pénzt termel nekik, illetve majd upselleljük az ő cégcsoportjukban. Nekik az nagyon fontos dolog volt, hogy ez a kvázi standalone-ban egyedül meghagyott céges entitás, ennek legyen egy élő, lélegző kultúrája, és ezt nagyon erősnek találták, mert akkor ez tényleg, mint autonóm dolog tud működni. Természetesen integrálva van a nagyvilágukba, és ilyen report és olyan dolog, tehát azért változik az életünk, ebben transzparensnek kell lennünk, de alapvetően ezek az emberek ezen a piacon fogják tovább csinálni a dolgaikat, és persze majd megyünk külföldre, de a kultúra azért az egy nagyon fontos összetartó dolog, és ezt nagyon nagyra értékelték, így utólag most már tudom. Ez nagyon tanulságos lehet a hallgatóknak is, akik céget építenek, vagy akár egy cégben dolgoznak, hogy nézd meg ott a céges kultúrát, és fejleszd olyan szintre, hogy az egyrészt nélküle tudjon működni, 2 pedig, ahogy mondtad, mint egy ilyen lélegző sejtként minden kollega ezt át tudja venni, átéli, és azt szerint cselekszik nap mint nap. Hadd mondjak még ez egy dolgot, negatív példa. Nemrégiben, ugye mi most a cégcsoportunkból a call center szoftverüzletágat értékesítettük, és a cégcsoport egyéb cégeit megtartottuk, többek közt a Cyber Security kibervédelmi fejlesztő csapatot, és most bejött egy nagyon nagy projekt lehetőség, amin majdnem fél évig dolgoztunk, és fél év után annak ellenére, hogy óriási összeg volt kitéve az asztalra, egyszerűen nemet kellett mondanunk, mert azt éreztük, hogy kulturálisan olyan távol áll tőlünk a megrendelő, hogy el fog vérezni a projekt, szétveri a csapatot, nem lesz oké. Tehát ez azért is fontos, hogy legyen egy ilyen kulturális definíciója a csapatodnak, mert például egy ilyen döntést meg tudsz hozni, mint amit nagyon fájdalmasan, de nekünk meg kellett, hogy ez a mi kultúránk, ez a másik meg olyan távol van tőle, hogyha ezt összeeresztjük, ez szét fog peregni. És ezt nem akarod kockáztatni. És akkor nézzük a bónusz parancsokat. 11-es. Csapatban többet tudunk elérni. Komoly eredményekhez csapatmunka szükséges.
Nekem ez teljesen triviálisnak tűnik, ezt miért kellett leírni? Ezt nem fogjuk sokáig magyarázni, ezt a pontot, mert ez tényleg nagyon triviális, de a mi szakmánkban azért volt néhány olyan nerd és gigászi egójú ember, érdekes ez a kettő, ennek a kettőnek a keveréke, akik annyira magányos farkas üzemmódban nyomták, amikor mi elkezdtük, és ezek zseniális emberek voltak, hogy egyszerűen ki kellett, hogy mondjuk, hogy figyelj öregem, hogyha csapatban nem tudsz működni, akkor nem fogunk együtt működni, mert mi egy nagy dolgot szeretnénk megcsinálni, azt egyedül nem fogod lefejleszteni 400 év alatt se, nekünk meg ugye nincs ennyi időnk, úgyhogy ezt most mi csapatban fogjuk csinálni, úgyhogy ki kell mondjuk azt, hogy tudnod kell csapatban dolgozni, és ez a magányos farkas üzemmód, ez egyszerűen eliminálandó. Volt olyan, akitől emiatt meg kellett válnotok? Nem tudom most felidézni, hogy pontosan emiatt kellett megválnunk adott embertől, de olyan legalább 2-3 szituáció volt, hogy le kellett üljünk, és ezt meg kellett, hogy beszéljük. Hogy ez egy csapat, ezt a dolgot csak csapatban lehet elérni, és döntsd el, hogy ennek a csapatnak te tudsz-e része lenni, el tudod-e ezt fogadni, hogy az nem van mensó. Utolsó parancsolat. A sikerért meg kell szenvedni. Ebben a műfajban nincs ajándék. Minden sikerért muszáj megszenvedni? Nem tudom, hogy muszáj-e, inkább az én életemet mondom, igazán komoly sikert, akkor lehet, hogy a komoly szót kell a siker elébe tenni, azt szerintem nem tudsz megfeszülés nélkül elérni, és ez erről szól, hogy mi azért elég messzire szerettünk volna eljutni, és akkor ez megint egy speciális dolog, hogy biztosan vannak olyan szakmák meg dolgok, ahol ez egy teljesen felesleges krédópont. A mi életünkben ez nem volt ilyen. A mi szakmánk az annyira kompetitív, akkora a verseny, hogyha mi nem feszítjük meg magunkat, akkor lemaradunk és elvérzünk. És ez sajnos volt olyan ember, aki nem így gondolta, tehát ő kényelmesen beült volna hozzánk. És hozzá a szükséges minimumot. És hozzá a szükséges minimumot, illetve hadd mondjak el egy nagyon vicces sztorit. Megint felvettünk egy fejlesztésvezetőt, aki óriási tudással jött egy nagyobb cégtől, és egy fél év után még részvényopciót is ajánlottunk neki, hogyha ezt és ezt jól megcsinálja. És a részvényopció lehívása előtt egy nappal úgy kellett döntsünk, hogy ezt akkor most megszüntetjük, és azonnali felmondás, ugyanis az úriember elkezdett szakszervezetet építeni a cégen belül, tehát az erővektoraink sem mutattak egy irányba, és az utolsó ponthoz, hogy rá kellett, hogy jöjjünk, hogy ő pihenni gondolta, hogy eljön hozzánk, nem megfeszülni, és elkezdte azt csinálni, hogy hát 1 órában akkor 10 perc az szünet, mert akkor ebéd, akkor az még 20 perc, akkor tulajdonképp 6 órára kellene az elvárt munkaidőt redukálni, és stb. Tehát tényleg ment ilyen szakszervezet irányába, és nem a maximumot akarta kihozni az adott csapatból, és el kellett, hogy váljunk, és akkor így a 12 pontra egybe reagálva, hogy lehet, hogy vannak benne ilyen nagyon klisés dolgok, hogy ahogy mondod, hogy ilyen teljesen magától értetődő, csak csapatban tudunk eredményt elérni, meg feszülj meg. De minden egyes pontnál, totál high class senior embereknél kellett alkalmaznunk pontokat, és azt mondani, hogy figyelj ide, öregem, ezt ne felejtsük el, ezt a pontot, ezt így és így kell csinálni. Tehát ez a krédó a mi életünk szempontjából teljes, tehát az Arenim Group eddigi története szülte meg ezt, másnak mást kell implementálnia, és ha most hallgat minket valaki, akkor már 3-szor megfogalmazhatta magában, hogy ezt már hallottam valahol máshol, hát ugye már a világ összes okosságát elmondták podcastekben cégépítés és üzletfejlesztés kapcsán, tehát nem vagyok benne biztos, hogy bárki kapott bármi extrát. Ezek lehet, hogy inkább a mi megéléseink és bizonyos dolgok interpretációi, de egy valamit biztosan meg tudok fogalmazni, ha ez a dokumentum nem létezik, és most hagyjuk azt, hogy az utolsó ember is tökéletesen elsajátította ezt a cégünkben, biztos, hogy nem volt így. De ha ez a dokumentum nem létezik, akkor nekünk nem lett volna meg az az irányelv, és a top managementnek nem lett volna ott az a kapaszkodó, amivel el tudunk odáig jutni, ameddig eljutottunk, és ameddig még esetlegesen el fogunk tudni jutni. Ez egy szükséges komponens volt a sikerünkhöz. És akkor elérkezünk mindjárt a villámkérdésekhez.
Előtte még elárulom nektek, kedves nézőink, hallgatóink, hogy a Karizma Podcastnek van egy saját Facebook közössége, ezt Karizma Podcast közösség néven találjátok, és ott rengeteg kulisszatitkot, háttérinfót osztok meg, illetve ott lehettek ti az elsők, akik megtudják, hogy kik várhatóak még a podcastben. Facebookon rákerestek, 2 egyszerű kérdés, és hamarosan bent is vagytok. Na de akkor Szabi, villámkérdések, villámválaszok. Ha csak egy dolgot mondhatnál, akkor minek köszönheted a sikeredet? Én akkor is csináltam, amikor más már abba hagyta. Ez egy tankcsapda dalnak a refrénje, de én azt gondolom, hogy én átlagon felül meg tudok szenvedni a sikerért, tehát amikor már nagyon fáj, még én akkor is 2 órát tudok ülni a székben, és nyomni tovább. Én azt gondolom, hogy az egyébként nem a legjobb metodológia, mert szívesebben értem volna el úgy sikert, hogy én vagyok a legokosabb valamiben. Sajnos ki kell mondjam, hogy sokkal okosabb emberek is vannak nálam a földön, és velem versenyezve is nagyon sok, azt gondolom, hogy akár jobb képességű emberrel találkoztam, de amiben nem tudtak megverni a jobb képességűek, az a szenvedés képessége, ez talán a kitartás és az elszántság. Egy kollégám egyszer úgy fogalmazott, hogy szemellenzősen, egyenesen a cél felé elszántan. Azt hiszem, ez az elszántság és a szenvedni képesség. Mi az, amiben hiszel, és mások azt mondják rá, hogy ez őrültség? Kiegyenlítődés. Ugye, amit mondtam, hogy hagyományos hitem nekem nincs, mondhatnám, hogy szekuralista elvek szerint élek, de az én hitem az, hogy hogy amennyit beleteszel valamibe, amit te adsz valakinek valahol, az valahol visszajön. Tehát egy egyszerű példát mondjak, segítettem valakinek, egy japán házaspár nem tudott megvenni egy jegyet Győrben, és megvettem nekik egy vonatjegyet Bécsbe, és így nem értették, hogy miért csinálom, és ők azonnal majd egyszer valahogy kifizették, mert nem működött a kártyájuk, és mondtam, hogy majd visszajön, what goes around comes around, és egyszer, amikor Brazíliában hasonló szituban voltam, valaki odalépett és kisegített. Tehát, hogy nem ott fog visszajönni, és nem abban a formában fog visszajönni, ahogy te azt gondolod, de én azt gondolom, hogy az én életemben eddig a kiegyenlítődés az mindig működött. Mi a legnagyobb félelmed, Szabi? Idő előtt meghalni. Talán a legnagyobb félelmem az lenne, hogy még azelőtt, mielőtt a legfontosabb feladataimat amennyire lehet teljesítem, és ez most jelen pillanatban a gyerekeim felnevelése és az, hogy a családommal vagyok. Hát, hogyha ez most így hamar kiesne, azt szerintem nagyon nem lenne jó. Mi az, amiről sokan nem gondolnák, de számodra kihívást jelent? Repetatív dolgok. Tehát amikor valamit elkezdünk, egy új dolog, és azt kidolgozzuk, és akkor nem tudom, például Aranimtel eladtuk az első 10-20 ügyfélnek, addig az nekem tök izgalmas volt. A 30-nak, az 50-nek, a 100-nak, az engem már olyan szinten nem érdekel. Tehát amikor már valamit egy ilyen nagyon jól definiált, repetatív folyamatba bele tudsz önteni, én már nem ez a maintenance guy vagyok, én a startup guy vagyok. Mi az, amit még senkinek nem meséltél el magadról? Szerintem nincs ilyen. Valakinek valahol ezt már átadtam, ha más nem a feleségemnek, vagy a legjobb barátomnak. Nincs bennem olyan titok, vagy nem tudom, belső démon, amit én rejtegetek, és nem meséltem még el. És mi a legnagyobb álmod, Szabi? Az azt hiszem megvalósíthatatlan. Minden jelenlegi tapasztalatommal visszautazni az időben 30 évet, és kvázi újra kezdeni. Szóval ami hibákat már elkövettem, az de jó lenne kikorrigálni az életemben. Most mondok egy dolgot, volt egy gerincvelőgyulladásom, mennyire baromi jó lenne, hogy tudom, hogy az nagyságrendileg mikor, hogy mitől alakult ki. Hát azt most nagyon kikerülném, mert az sokat segítene. Nincsen szerencsére olyan emberi dolog az életemben, amit ki kellene korrigálni, tehát nekem nem ilyen fájdalmaim vannak, de ha
ha most álmodhatnék egy nagyot, én nem a jövőre álmodnék, vagy tudom mit, de adj egy olyan ginit, vagy egy lámpát, amit hogyha megdörzsölök, akkor bármit kívánhatok. Szóval ez is lehetne egy álom, de ha most maradnék a valóságnál, hogy az embernek magának kell megépíteni a saját életét, akkor de jó lenne, hogyha azt a tudást, vagy tapasztalatot, és ez most nem egy végtelen dolog, de az én életemben sokat segítene, azt vissza teleportálhatnám Kun Szabinak 30 évvel ezelőttre, és akkor ő úgy tudna nekifutni ezeknek a dolgoknak. Szabi, és végül az a kérdésem, hogyha valaki szeretne tőle tanulni, inspirálódni, akár egy exithez tanácsot kérni, akkor hogyan tudja ezt megtenni? Hát rám ír egy e-mailt például, vagy LinkedIn-en megkeres. Azt hiszem a LinkedIn a legcélszerűbb dolog. És egyébként a jövőbeli tevékenységeim közül ez a fun part, tehát én most még maradok, mint tanácsadó az Arenimtelnél, a Constellation Vesta irányába. Ez egy minimális involvement, ahogy eddig is bevonultam a cégben olyan léptékben. A fő fókuszom heti 3 napban az a Cyber Security, Secure Communication üzletágunknak a fejlesztés lesz, de megtartok magamnak mostantól heti 1 napot kvázi hobbi projektekre, és ez főleg ilyen advisory. Tehát amit te is mondtál, hogy nagyon sok ember megkeresett, relatíve sok ember megkeresett az elmúlt hetekben, hogy meséljem el, hogy éltem át, ő egy ilyen szituban van, hogy csinálná, és ezt most én azért élvezem nagyon, tehát ez nem egy elsődlegesen pénzkereseti dolog, hogy én most exit coach vagy konzulens akarok lenni, egy exiten vagyok túl, tehát ezt nem gondolnám túl. Viszont ezen a tevékenységen keresztül már most olyan értékes embereket tudtam megismerni, akik hasonszőrűek, és ez iszonyatosan feltölt, és iszonyatosan élvezem, illetve rá kellett, hogy jöjjek, hogy van egy olyan szörviszem gyakorlatilag most ezzel a szituációval, és szándékosan használtam az exit coach kifejezést, hogy nekem egy dolog nagyon hiányzott az exit folyamat során, hogy legyen egy olyan tőlem független peer, aki már átment ezen a folyamaton, és nem a tanácsadó cégem, nem az ügyvédem, stb. Tehát nem az így is úgy is már érdekelté tett emberek, hanem valaki, aki teljesen érdektelen az én exitemben és annak a léptékében, ő velem foglalkozik, és most nekem volt egy ilyen, akkor most ezúton meg is köszönöm Lámpistinek a Trezorittól, hogy a folyamat során néhányszor felhívhattam és kikérhettem a tanácsát egy-egy dologban. Ez nagyon jól esett. Most nem azt akarom mondani, hogy most tömegesen akarok másnak ilyen lenni, de tudom, hogy ez egy nagyon jó dolog, és inkább egy tanácsot adnék azoknak, akik most exitbe mennek bele, hogy nagyon jó, ha van egy olyan ember az életedben, aki ezen már túl van, és időnként, most nem naponta, hanem havonta, 2 hónapja, ugye ez egy hosszabb folyamat, amikor már nagyon tele van a hócipőd, akkor ezt meg tudod vele beszélni, ez nagyon-nagyon sokat segít. Szabi, köszönöm szépen, hogy eljöttél és beszélgethettünk. Tanulságos volt hallgatni, hogy egy profin kitalált és felépített szervezeti kultúra hogyan tud elvezetni egy cég felvásárlásig. Ha téged is inspirált ez az epizód, neked is tetszett, akkor hoztam egy másikat, ami hasonló hatással lesz rád. Mindössze annyit tegyél, hogy kattints ide a képernyő jobb felső sarkába. Ez az. És ugye feliratkoztál már a YouTube csatornánkra.